Ó, hé, Markus! Ssss, fogd be, Dom, lehet, hogy lokusztok ólálkodnak a környéken. Ó, sajnálom, Markus, olyan nagyon hülye vagyok. Sajnálom, Markus, de tudod, ha egyszer elkezdem, akkor nem tudok leállni. Ssss, csendet! Mi volt ez? Rá, úristen! Ha, bevettétek! Nézd ki van itt, kékszemű kapitány. Nem ez a nevem! Pofa be, Bérd! Kékszemű kapitány. Jó volt, Markus. Kap be, Cole! Te nem tudod felülmúlni a Coltrane-t. Szeretném látni, hogy szerzel 4 touchdown egy negyedben, mint én. Oké, nagyfiú, unom az átkozott izzadságszagú sztoriaidat. Te kis féreg. Fiúk, háborúban vagyunk itt. A lokusztok bármelyik pillanatban bekeríthetnek minket. Markus, tudom, hogy előírás, de miért világítanak a páncéljaink a sötétben? Hát azért, hogy jobban tündököljünk. Te így is tündéri vagy. Remélem egyszer egy lokuszt hazavisz, és fiúk, az Isten szerelmére! Bocs, Markus. Ja, bocsi. Markus, mi van már, Dan? Az nem nagy gáz a félünk, ugye? Ember, ugye nem fogsz bőgni. Cole, hagyd, majd én. Dan? Dom sír, folynak a könnyei. Csendet, csak kimutatom az érzelmeimet.